fontos, hogy mi magyarok emlékeztessük magunkat arra, hogy ugye az Európai Unió soros elnöke, Brüsszelben rotációs elnökségnek neveznek, mert fél évig van az ember kezében ez a mandátum, ez nem jogosít fel arra, hogy te bárkinek a nevében tárgyaljál. Tehát amit én csinálok, azok ugyan tárgyalási formátumnak tűnnek, mert asztal mögött ülünk és megbeszélünk kérdéseket, de nem tárgyalunk. Ezért nekem nem is kell mandátum, mert nem képviselek én semmit. Én egyetlen dolgot teszek, elmegyek azokra a helyekre, ahol olyan háborús veszély van, vagy háború, aminek Európára és Magyarországra nézve is van negatív következménye, és tényeket tisztázok. Tehát kérdéseket teszek föl. Például tettem föl Zelenszkij elnök úrnak is 3-4 fontos kérdést, hogy mit gondol ezekről, hogy meg lehessen érteni az ő szándékait, hogy hol van az a vörös vonal, a határvonal, ameddig ő a béke érdekében el tud menni. Ha ezt nem mérjük föl, ha ezt nem ismerjük pontosan, ha ülünk Brüsszelben, akkor nem tudunk közelebb menni a békéhez, mert a béke magától nem jön el. Tehát ha azt gondoljuk, hogy zajlanak az események, és ebből egyszer csak béke lesz, akkor félreértjük a háború természetrajzát. Béke akkor lesz, hogyha valaki azt megcsinálja. Azért lépéseket kell tenni. Magyarország nem vállalhatja ennek a felelősségét, erre nincs se mandátumunk, se megfelelő nemzetközi politikai súlyunk, nincs megfelelő nemzeti össztermékünk, hadseregünk, és így tovább. De tudunk jó eszköz lenni a jóisten kezében, tudunk jó eszköz lenni a békét akaró emberek kezében, hogy olyan lépéseket tegyünk, amelyek egy hosszú úton, mert az álláspontok nagyon messze vannak most egymástól, de egy hosszú úton elindítja a feleket, aminek a vége egy tűzszünet és béketárgyalás lehet.